millió évvel kinézett. Anita. Antónia se tudja, hogy most mi van a Hámüllel. Nem tudja a nevemet. De vissza tudnád nekem ezt idézni? Ahogy kinézett 300 millió évvel ezelőtt, ezt még idáig értettem. Na, menjünk tovább. Soha nem látott sikert értek el a magyar fotósok a világ egyik legrangosabb fotópályázatán. A Pictures of the Year történetében először 4 magyar is díjat nyert társadalomábrázolás kategóriában. Köszönöm a figyelmüket! Zsuzsa, a kollega nem itt mellettem, meg könnyezik a nevetéstől. Jó, de az Anita legalább hasonlított a nevemre. Hát, igen, de Nelly, ugye úgy szoktak írni. Nelly, Nelly is voltam már, Betty is voltam már. Ezt megpróbálom neked odaadni, ezt a díszsebkendőt, de... Ez meg be van varva. Nehogy magamba szúrjam, tessék. És milyen jól illik, látod, ezért vagyok így összeöltöztetve. Rábai Balázs nevét rettegve mondom ki, ugyanis 9:30-kor ő várja önöket az RTL 2-n, most pedig jön Gábor, és a Fókusz viszontlátásra kellemes hétvégét.